pom, baby. Gyere, gyere. Na valamit el kell, hogy mondjak még, többnyire nem beszélünk róla, de ez a történet feldúlta az életem, azóta katasztrófa. Tudom, hogy párkapcsolatban vagy, én is el vagyok egy párban, de még jóta megcsókoltál, önmagam érzem kihasználva. Tiltott bűn, de mégis csábító. Te érzem, ő hozzám való. Hogy lettem pont én a csábító. Azóta csak rád gondolok, nem akarok semmi mást, csak te veled egy éjszakát, ahol neked csukhatnám. Gyere közelebb hozzám, lehet ez a tempó gyors, de elég volt az álmomból. Gyere velem táncolni, Pom, rázzad a tested, pom, gyere már és tedd meg, pom, rázzad a baby.